És van egy kis meglepetésem. A lemondó nyilatkozatban az áll, hogy megtarthatod a repülőt. Igen! Peter, ezt hogy csináltad? Én nem tudom, Lois, félek. Akkor gyere le. Nem tudok, hoz segítséget, hívj valakit. De kit hívjak? Én nem tudom, egy rendőrt, tűzoltót, egy tudóst. Hívj ki egy tudóst. Jó, oké, maradjatok itt apátokkal, én előkerítek egy tudóst. Meg fogok halni? Gyertek, fiúk, inkább együnk a nappaliban, itt büdös van. Jaj, nem, most azért, mert pukiztam, de néha vissza tudom ám szívni. Azt hiszem, a harmadik negyedévben fellendül a piac. Mi volt ez? Mármint mi? Ja, semmi. Azt hittem, pukiszag van, de tévedtem. Képzeld, van egy jó sztorim. Mikor gimis voltam, Roy bácsikám megkínált egy sörrel. Megittam, és izgatottságomban el is aludtam. Nagyon durván forgolódhattam, mert reggelre nem volt rajtam a nadrágom. Azóta nem láttam Roy bácsikámat. Kiderült, hogy nem is a rokonom. Na mindegy, a világ legmenőbb dolgának tartottam, hogy sörrel kínált. De tudom, hogy manapság már minden más, szóval hoztam egy kis krekket. Gondoltam, próbáljuk ki együtt, mint apa és fia. Nem is tudom, fater. Na figyelj, csak elkezdem én. Így már sokkal jobb. Biztos, hogy jó az a cucc? Csak azt tudom, hogy a kukták már halottak. Miért nincs lyuk a faladon? Ez az izét idegesít? Na jó, akkor le is lépek. Jaj, alig várom, hogy lássam a régi csoporttársaimat. Igazán remek esténk lesz, nem gondolod, Peter? Persze, marha jó egy csomó vadidegen ember között én feregni. Maradtam volna otthon, hogy nézzem, ahogy nő a fű. Gyerünk már, mozdulj! Szia, Peter! Cságyó! Picsába! Remekül éreztem magam ma a múzeumban. Ott is te voltál a legszebb nő. Tudod, Lois egy ideig még biztosan a zöldségesnél lesz. Van egy jó ötletem. Kap, foglalt a fürdőszoba? Miért kellett így feldühítened? Miért kellett azt? Kegmeier? Itthon vagy? Napok óta nem láttunk. Szia, Peter! Tudod, én csak megnéztem, mi a helyzet a netpornóval. És jól vagy? Ja, jól, tök jól. Éppen csak belekukkantok a postaládámba. Talán súlyzóztál? Ó, nem. Nem, tudod, nem hiszem. Nem. Én nem, most, bocs, Peter, de vissza kell mennem. Már régi történet. Hé, milyen jó képű kölök. A karomba vehetem? Csak nyugodtan. Hello, te kis tökös. Mi lóg a nyakadban? Még ilyet, egy kis fekete Jézus. Szamárháton érkeztem a városba. Na ne bassza már! Nézd, Lois! Villacsont! Oké, mehet? 1, 2, igen! 5 másodpercem van! Nincs gravitáció! Brian, nem tudom, szereted-e a faldíszeket, de ezt neked szőttem. Szuper, köszönöm. Lemostad a kocsit, ahogy kértem? Nem, de hozzávágtam egy követ. Remek, kösz. Brian, azt hiszem, mindjárt leesik az állam. Basz, Stewie, mi van ezzel az izével? Igen, kiderült, hogy a klónok nem túl tartósak, Brian. Az enyémmel is akadt egy kis gond. Szia, Stewie! Képzeld, folyamatosan csöng a fülem, és valami gond van a lábammal. Nos, azt hiszem, egy percük sincs, mielőtt teljesen szétesnek. Hé, Brian! Kop! Ki az? Remélem nem jutok erre a sorsra. Elküldtem a tisztítóba, és nem tudom, hová tette a tikettet. Hát ez nem volt túl gyümölcsöző kaland. Igazán szégyellem, de ezt most felnyalom.